Jó, ez nem énekeljél már. Nem éneklek. Akkor meg szopja. Basszuska! Ismernek! Hú, nekem is ismerős vagy, de honnan basszus? Várjál csak. Kedvenc YouTube-os vagyok. Kedvenc YouTube-os vagy? Ölelj meg! Oh, hello! Oh. Jöttem ki vagy, az egyik jutus. Egyik mis? Jutus. Egyik jutus. Hát egyik jutus vagyok, ja. Jutus. Jó is vannak. Ma nem jutus. Jutus. Stoj! Kóté csenge? Föl vagy ám készül, haver. Szevasz visses Eminem, érted? Eminem a visről, bassz. Magyarország! A buzirománia elropta Erdélyt! Buziromán népség! Ezt tanítják az iskolába? Hú. Hát igen, ezeket, ilyesmiket. Zac Efron. Aha. Mit csináltál ott a nyelvedre? Mi a fasz? Lebuktál? Benne lesz a videóba. Azt, hogy kirúzoztad magad, bald meg, az kemény. Hogy? Így jársz, hogy csak hadd hogy forrúzs. Tehát nekem is ki kell rúzsoznom magam, nem? És akkor nálam is megállnának, mert mindenki elnyom. Fülmozgatást. Manuel Line. Emlékszel? De te vagy a Manuel Life, tényleg. Olyan hajad, hogy a Manuelnek. A visses Manuel, az igen. Te vagy a visses Manuel? Azt mondták neki chatben, én vagyok a Manuel Line. Ja. Mutasd még egyszer Manuel Light-ot. Hello. Ennyi Manuel Light, mehet az éneklés. Az ágy alatt vagy az mi az? Ja, ablak. Ablak, nem? Isten, hogy mindig megkérdezed. Ja, mindig megkérdezem? A kurva életbe. Mi a YouTube live? Aha. Na, az pacek, akkor most lát az egész világ, nem? Ennyi, tesó. Üzenj valamit óvodástársaknak. Hogy szopjanak, geci? Ja. Jó, ez csúnya volt. Oh, hello! Hello! Bőrkanapé, rap zene, Miki Egeres azt meg, ez az élet, hallod? Posztokóba. Az igen, tesó, milyen trinyó basz. Röppelj már! Nem akarok, tesó. Mert? Kabát bűtük az ágyba, bazd meg, nem áll? Ilyen hideg van, hogy a faszom, hogy begyújtok nektek valamivel, érted? Hogy elárulod azt, hogy fested el a szakádat, vagy nem, akkor fent leszel. Nem, alapügyem. Ó, de irigy vagyok, akkor én. Mert nekem meg nem alapolja, nem is mi a szakállam. Gypsy vagyok, tesó. Milyen? Gypsy. Az itt a muszlimba. Menj már innen! Szevasz, tesó! Fogd be a pofádat! Ő volt az, mutasd! És ott fog állni és haragolni, hogy a kisgyerekek, figyelj. Szevasz, csöcsi. Csöcsi. Szevasztok, tökik, mit csináltok? Szevasz, tesó! Szevasz, te szarfejű! De miért mondasz rám ilyet? Ami, oda szartak a fejedre? Mi? Látsz valami szart a fejemen? Ott te a sapkába kiáll, lesz a varcsimból. Sapkába, vakom ki a tolcsimból. Jó van már, kecske! Di!